to talk a bit about fascia. Egy picit most a fasciáról fogok mesélni nektek. Fascia is the most remarkable tissue in the body. A fascia a legcsodálatosabb szövet a testben. The most important tissue in the body. És a legfontosabb szövet a testben. It has many amazing properties. Rengeteg csodálatos funkciója van. Over 150 years ago, Andrew Taylor Still, the founder of osteopathy, made many profound statements about fascia. 150 évvel ezelőtt Andrew Taylor Still, az oszteopátia megalapítója, nagyon fontos megfogalmazásokat tett a fasciával kapcsolatban. All of them are very profound statements, but this one perhaps sums it up. Mindegyike ezeknek nagyon fontos, ezeknek a megállapításoknak, amiket ő tett, de talán ez itt a legfontosabb. The soul of man seems to dwell in the fascia. Az ember lelke úgy tűnik, hogy a fasciában lakik. Well, if our soul is in our fascia, then that suggests that fascia is fairly significant. Hát, hogyha a lelkünk a fasciában lakik, akkor úgy tűnik, hogy a fascia tényleg eléggé fontos. And yet, despite Andrew Taylor Still's many profound statements, fascia has largely been dismissed as packing material. De Andrew Taylor Still megállapításai ellenére a fasciát általában csak mint csomagolóanyag tekintik. Just the stuff that fills the spaces between more important things like organs and nerves and such like. Valami olyasmi anyag, ami kitölti a teret a sokkal fontosabb szervek és idegek és mindenféle között. Only in the past 20 years or so, recent research has finally confirmed Still's very profound insights. Csak az elmúlt 20 évben folytatott kutatások támasztották alá Still mély belátásait és meglátásait a fasciával kapcsolatban. We can now see that fascia is not just packing material. Most már láthatjuk, hogy a fascia nem csak csomagolóanyag, It is a mass of microtubules hanem egy nagyon masszív mikrotubulus, carrying everything through our system, from fluids and energy and electromagnetic forces and biodynamic forces transmitted through the fascia. Ami továbbít a testünkben energiát, folyadékot, biodinamikus erőket. Fascia has a great many highly important functions. A fasciának rengeteg nagyon-nagyon fontos funkciója van. It's the tissue that holds us together through tensegrity. Ez az a szövet, ami összetart bennünket a tenzegritáson keresztül. It transmits forces and energies throughout the body, from the ankle to the neck, from the neck to the back. Ez az, ami a sérüléseket továbbítja a testen belül, a nyak és a boka és az összes testrész között. Not only does it envelop muscles and organs, nem csak, hogy beborítja az izmokat és a szerveket, it envelops every nerve and every fiber in the body, hanem minden ideget és minden rostot beborít a testben. And it envelops every individual nerve cell and muscle cell in the body. És minden egyes idegsejtet és izomsejtet is beborít. But it goes deeper than that. It penetrates through the cell membranes into the nucleus, through the nuclear membrane, inside the nucleus, to the very DNA of our body. És még ennél is mélyebbre megy, áthatol a sejtfalon, és behatol a sejtmagba. Tehát tulajdonképpen kapcsolódik a testünk DNS-ével. It provides the matrix within which we exist and which keeps us alive. Egy olyan mátrixot, egy olyan hálózatot hoz létre, ami életben tart bennünket. It provides an essential communication system, completely independent of the nervous system. Ezen felül egy nagyon fontos kommunikációs rendszert is alkot, ami teljesen független az idegrendszertől. It also has its own very vast sensory nerve supply. És nagyon gazdag szenzoros idegellátása van a fasciának. Most significantly, it makes very profound connections with the autonomic nervous system, particularly the sympathetic nervous system. És ami a legfontosabb, hogy az autonóm idegrendszerrel van összeköttetésben, kifejezetten a szimpatikus idegrendszerrel.
the part of our nervous system that is concerned with trauma and stress and fight and flight. Ez az a része az idegrendszerünknek, aminek az üs vagy fuss reakció a dolga, illetve ami kapcsolatban áll a stresszreakciókkal és traumákkal. Consequently, the fascia carries emotional tensions. Ezzel összefüggésben a fascia érzelmi feszültségeket is hordoz. And it retains memories of injury and trauma, both physical and emotional, as tissue memory. Illetve a traumának és a sérülésnek az emlékeit is tárolja, mint szövetmemória. When we work with the fascia in the very specialized, profound way that we work in our college, it is an extremely profound process for releasing trauma, stress, and physical injuries of all kinds. Amikor a fasciával dolgozunk, azon a módon, ahogyan mi ebben az iskolában tesszük, ez egy nagyon-nagyon mély módja annak, hogy oldjuk a feszültségeket a fasciában. And yet, despite all the recent research, most approaches to the fascia remain predominantly mechanical. De a legutóbbi kutatások ellenére a legtöbb fascia módszer általában inkább mechanikus alapokon nyugszik. Massaging the fascia, stretching the fascia, manipulating the fascia. A fasciát masszírozzuk, a fasciát manipuláljuk, a fasciát nyújtjuk. What we do here is something completely different. De amit ebben az iskolában végzünk, az teljesen más. In cranio-sacral integration, we see profound transformation through fascial unwinding. A kranioszakrális integráció során óriási mély átváltozást találunk a fascia oldás által. Something which is not generally taught elsewhere. Ez egy olyan valami, amit máshol nem tanítanak. We see profound effects for musculoskeletal injuries, for chronic pain and restriction. Nagyon mély hatással van a vázizomzat sérülései esetén, krónikus fájdalom és feszültségek esetén. For emotional tension, trauma, and overall integration of the body and mind. Érzelmi feszültség, trauma esetén, illetve a test-lélek teljes átfogó integrációjában. And this is not through manipulation of the fascia. És ez nem a fascia manipulációján keresztül valósul meg. It is a unique integrated approach engaging with the body's cybernetic systems. Ez egy egyedülálló, integratív megközelítés, amely a test kibernetikus rendszerével kapcsolódik. In other words, connecting with the body's own inherent control systems. Tehát más szavakkal a test belső szabályozó rendszerével kapcsolódunk. Enabling a much more profound influence on the central nervous system. Amely egy mélyebb hatással bír a központi idegrendszerre. And as I say, it's something that is not widely taught. Very few people work in this way, and yet it's such a powerful and profound process that it really is so valuable. It needs to be presented more widely. És ahogy mondtam, ez egyáltalán nem széles körben tanított valami, de egy nagyon-nagyon hatékony folyamat, amit sokkal több helyen kellene tanítani. So I'm going to come out and just show you a couple of videos of fascial unwinding. Jó, most néhány videót fogok nektek mutatni a fascia oldásról. So in fascial unwinding, the body will move of its own accord. Jó, tehát a fascia oldás során a test a saját belátása szerint mozog. You might think initially that I was moving the body. Valószínűleg azt gondoltátok eleinte, hogy én mozgatom a testet. But I can assure you that I'm not moving it, and so you might think that the patient must be moving their arm. De nem én mozgatom, és akkor valószínűleg azt gondoljátok, hogy a kliens mozgatja a karját. But you'll soon find when you practice this process that the body just moves of its own accord. De hogyha kipróbáljátok ezt a módszert, akkor nagyon hamar rá fogtok érezni, hogy a test tulajdonképpen a saját belátása szerint mozdul és mozog. You can see how light my contact is there. Láthatjátok, hogy milyen finom a kapcsolódásom. And the body will find its own way to the positions in which it was traumatized in order to release the tensions and restrictions in the tissues.
És a test meg fogja találni az útját abba a pozícióba, ahol a trauma érte, ahhoz, hogy el tudja engedni és oldódni tudjon a feszültség. So this is a fairly simple example of just unwinding an arm. One can work on any part of the body and on the whole body. Ez egy nagyon egyszerű példája, hogy hogyan működik a fascia oldás a karban, de a test bármely részén működik ez, vagy akár a teljes testen. And here you can see an unwinding of the neck. És itt pedig egy nyakfascia oldást láthattok. And again, you might think that I must be moving that neck or the patient must be moving, but neither of us is moving it. És megint azt gondolhatjátok, hogy én mozgatom a nyakat, vagy hogy a kliens mozdítja, de igazából egyikünk sem. The body is finding its own way in a way that no practitioner or human mind could ever discover. Hanem inkább a test megtalálja a saját útját, egy olyan utat, amit tulajdonképpen semmilyen orvos vagy kezelő nem tud megtalálni helyette. Because the body in its own wisdom knows far better than any human mind where it needs to go in order to release those tensions and restrictions. Mert a test a saját bölcsessége által sokkal inkább tudja, mint bármilyen emberi agy, hogy hová kell mennie ahhoz, hogy el tudja engedni a feszüléseit, és oldani tudja azokat. Okay. So we still have a little bit more to say, but just before I go on, anybody want to ask any questions at this point about what we talked about so far? Még van egy kis időnk hátra, és még beszélni fogunk néhány dologról, de hogy van-e esetleg valakinek olyan kérdése, amit szeretne feltenni? Nekem lenne egy olyan kérdésem. Oké. Szia! Sziasztok! Hogy ezek a kezelések tulajdonképpen a terapeután is átmennek, szóval lehet, hogy együtt fogok sírni a pácienssel? Ezek az érzések rajtam is érezhetőek lesznek? Okay, she's asking if these things pass through the therapist. So is it possible that I'm going to cry together with the client? Am I going to take on their feelings? Well, that's a very good question. It's obviously very important to look after yourself as a therapist. Ez egy nagyon jó kérdés, és természetesen nagyon-nagyon fontos, hogy vigyázz magadra, mint terapeuta. And there are many ways of doing this. Nagyon sok módja van ennek. And many people, when you read books about it, talk about protecting themselves by creating shields or walls to not take on the patient's process. És hogyha elkezdesz utána olvasni a témának, akkor nagyon sok könyvben olvashatsz ilyeneket, hogy mindenféle falakat kreálj magad köré, meg buborékot, hogy ne érjenek el hozzád, és ne vedd föl a páciensnek a folyamatait. But I see it differently. De én ezt egy kicsit másképp látom. I think if you work on yourself and get your own system completely as clear as you can, én azt gondolom, hogy ha dolgozol magadon, és megtisztítod a saját rendszeredet, amennyire lehetséges, then anything that is coming from your patients will just pass through you and flow through you and will not affect you. Akkor minden, ami a páciensed felől érkezik, át fog menni rajtad, egyszerűen átfolyik rajtad, és nem fog veled maradni. When a therapist is activated, it's because they have their own things in there which are being triggered. Amikor egy terapeuta aktiválódik, vagyis reaktív lesz a páciens dolgaira, akkor az azért van, mert ott vannak a saját elakadásai, amikbe beleütköznek ezek a dolgok, amik érkeznek a pácienstől. So a vital part of this training from start to finish is looking after yourself, receiving treatment for yourself, developing your grounding, clearing your own past traumas so that you can come with a calm, quiet presence and a clear system. Tehát ennek a képzésnek az elejétől a végéig nagyon-nagyon fontos része az, hogy hogyan tudod saját magadat karban tartani, hogyan tudsz földelni, hogyan tudod tisztítani a rendszeredet. Ahhoz, hogy egy olyan csendes és nyugodt jelenléttel tudjál jelen lenni a kezelés során, ami segít ebben. Okay? Oké, ez így válasz a kérdésedre? Igen, köszönöm. Oké, köszönjük. Yes, thank you. Okay. Anything else before we go on? Jó, van esetleg másnak kérdése?
Én szeretném kérdezni. Sziasztok! Azt szeretném kérdezni, hogy itt az utolsó 2 videóban mi volt az instrukció, amit ő adott a páciensnek, vagy volt-e valami instrukció, vagy hogy jött létre ott bármiféle mozgás, és az mennyire volt tudatos? Zsuzsanna is asking that what was the instruction given to the client in the last 2 videos of fascial unwinding, and what was said there, and how was this conscious what was happening there? What was happening really there? Well, it's not necessary to say anything to the patient. Tehát egyáltalán nem fontos ilyenkor bármit mondani a kliensnek. The patient is not doing anything, they're not moving. You just invite them to relax and let go completely. A kliens igazából nem irányít semmit, és nem ő mozog, csak egyszerűen meghívod arra, hogy lazítson teljesen. All the therapist needs to do is to create the space where the body has room to move. És a terapeutának mindössze annyi a dolga, hogy megteremti azt a teret, ahol a test tud mozogni. And then to engage with the forces within the tissues. És ahhoz, hogy kapcsolódjunk a szövetekben lévő erőkkel. And when you engage with the system, then these movements start to happen spontaneously of their own accord. Tehát tulajdonképpen ahogy kapcsolódsz ezekkel az erőkkel, ezek a mozgások megtörténnek maguktól. And this is something you'll very soon experience for yourself. Igen, szóval ez valami, amit a képzés során elég hamar megtapasztal mindenki egyébként. When you start the training, you do some, quite early on we start doing some fascial unwinding, and you'll find that it just happens. És már nagyon hamar a képzés során csinálunk fasciaoldást, és egyszerűen megtapasztalod, hogy ez megtörténik. And the first few times you'll think, well, the patient must be moving, and the patient will say, no, I'm not moving, you must be moving, and you can only both conclude that it's just coming from the fascia. Tehát az első néhány alkalommal nyilván azt fogod gondolni, hogy a kliens az, aki mozog, és akkor megkérdezed, hogy te vagy az, aki mozogsz, és kiderül, hogy nem. És aztán nagyon hamar kiderül, hogy ez tényleg a fasciából érkezik ez a mozgás. Ez egy nagyon érdekes élmény. Okay, so I'd just like to finish off. Okay, sorry. Okay, Zsuzsanna. Yeah, you want to say something else? Yeah. Hogy még azt akarom kérdezni, hogy erről szól maga a tanfolyam, hogy ezt a részét megtanuljuk, hogy én hogy adok teret erre a dologra, hogy jöjjön létre, vagy ez gondolom része a képzésnek? Zsuzsanna is asking if this is part of the training. Is it part of the training that we learn how to give space to this phenomenon? Absolutely, yes. Everything I'm talking about is part of the training, the fascial unwinding, the engagement, the working with trauma, it's all part of the training. Igen, abszolút. Tehát minden, amiről beszélek most, az része a képzésnek, a fasciaoldás, a traumákkal való munka, a kapcsolódás, ez mind része a képzésnek, igen.